Sokszor hallom azt, hogy nem éri meg kiszervezni az adminisztrációt, hiszen én magam ingyen megcsinálhatom. De kiszámoltad már valaha, hogy ez valójában mennyibe kerül neked? És itt most igazából nem a forintokról beszélek, hanem ténylegesen a legdrágább erőforrásodról, ami az időd. Hogyha hetente csak mondjuk 5 órát töltesz ezeknek az adminisztratív feladatoknak az elvégzésével, ügyfélkövetéssel, vagy táblázatok kitöltésével, vagy akár mondjuk számlázással, stb., akkor az havi szinten 20 óra. 20 órát adsz el úgymond a papírmunkának. És ezt, mivel szeretnél haladni a munkáddal, sokszor mondjuk nem munkaidőben csinálod, úgymond, hanem este altatás után, vagy akár hétvégén, és ilyenkor folyamatosan benned van a bűntudat, hogy inkább a családoddal szeretnél lenni, vagy pihenni szeretnél, vagy bármi más szeretnél csinálni ehelyett. És itt a legnagyobb baj, úgymond, nem az időveszteség, hanem maga a bűntudat. Hogy bűntudatot érzel azért, mert nem tudsz velük lenni. Az az érzés, amikor ott ülsz a gyereked mellett a játszószőnyegen, vagy elmentek a játszótérre, vagy kimentek az udvarra, vagy bármi, de nem tudsz 100%-ban vele lenni, mert az agyad pörög a feladatokon, amiket nem végeztél el, és amiket meg kell még csinálnod. És emiatt mondjuk esetleg türelmetlenebb is vagy vele. Éppen ezért megéri mérlegelni azt, hogy neked ezek az idősávok mennyire érik meg. Mennyire éri meg az, hogy mondjuk nem tudsz a családoddal minőségi időt tölteni. Mennyire éri meg neked csinálni mindent azért, amit más is el tudna végezni, és mondjuk lehet, hogy kész rendszerekkel kevesebb idő alatt megcsinálja, ezáltal te nem csak magától a feladatoktól fogsz megszabadulni, hanem visszakapsz havi 20 bűntudatmentes és teljesen nyugodt órát, amit azzal töltesz, amit valójában szeretnél. Éppen ezért én úgy gondolom, hogy a delegálás nem luxus, hanem egy olyan dolog, ami által visszakapsz az életedből egy kis részt. Te mit kezdenél havi 20 órával? Írd meg nekem kommentben.